Afagios sarban elakat kerekisek kereke tehetetlenil forgot, mikesben a vihar elnielte a remény utolsó sikrájt is. Mas edesania, ana ázet úta sazaelen várták a véget, miután a kapsi bankár kenyértelenil ázet utcára vetete éket. A városon átvonulo lovaskodzik készenjeszájne hajtottak elmeletik, száral fredskelvebi a láni rongios kabátját. Emazokogva tekintett ázet égre, de a segítség helyett csak szíri pelihekben huló hao érkezett. Ekor azonban a kétből elelépett egi hatalmas, szétét lo, hátán egi hallgatak kóbojjal, aki nem fordította el a tekintetét. George megállté, ezzel egi olian esemény sorozat vetekezdetét, ameli régi titkokat elfeledett híséget hozott a felsíjenre. Vajon ki a titokzatos férfi, miért viseli ugyanazt ázet emléket a niakában, mint ázet elárvult láni? Mielőtt visszatérnénk a történetes, mondják el, honnan néznek minket, hektarú a történet megérintette énéket, feltétlenül iratkozzanak fel, mert holnapra valami rendkívül különlegesről készültem. Régen, amikor a felt még tágasabbnak tűnt, ázet ember szavatébet ért a papírnál, a szorszkilenes fonalakat szezáját montana szezájel futta vidékain. Ázet élet itt nem volt kegész ázet SNDKHS, ázet ideje vasfoga nem csak a gerendákat, hanem a szazaíveket is kikezdte. Ana egi olian korban maradt magára, amikor egi ezvegiasoni értéke alik volt tebe egi kisárat kuténál, kileneszájn, hektarú egi olian gírmeket nevelt, akit a világ terétnek látott. Emma, Alánia, 19 éves volt, de alábajszosem hordozták el a rétek ilatáig. Egi nehézkes, te elgifából tákolt szezéekben élte napjait, ameliet még ázet édesapja faragott neki, mielőtt a háború fízteje Goliói érekre elnielték volna. A viszkó, ahol laktak, a városka legszezejelen állte, ott, ahol a civilizáció már csak szutogott a vadonynak. A gerendák készét minden télen befítei elte a jeges szazael, mintaha a terméset emlékeztetni akarta volna éket a saját végeszegikre. Ana minden reggel korán kelt, hogi a kevés maradék parázból 10 élesen, megmelegítse ást a kevéske vizet, amivel Emmát megmozdatata. Kezei kergesek voltak a munkától, arcán ázet árkokat nem csak ázet évek, hanem ázet agodalom is melítette. Ott élte a lánia mellett, fészilte a haját, mesélte neki. Mesélte a tengerel, amit szosem látott, a békérel, ami talán egisr majada eljén. Édesanyám, miért néznek rám úgy ázet emberek, mintaha a bínlen ázet, hogi nem tudok járni? Kérdezte egisr Emma, miközben a viharfelhéket nézte ázet ablakból. Ana csak szóhajtott, zorosaban fonta át a lánia vállát. Mert félnek attól, amit nem értenek, kiksim. Ázt hisik, ázet eráje csak a lábakban lakik, de elfelejtik, hogi a legnehezebé utakat a szazaívtesimek. Atszendes, fájdalmas melteószák volt ázet odhonuk utolsó bastiája. De a városban, ahol a pénzet volt ázet isten, egi ilyen bastia nem sokat ért. Mr. Sterling, a heli bankár, akinek a neve halatán még a lovak is megriadtak, már régóta semet vetett a telekre. Nem azért, mert értékes volt, hanem mert a hatalomvágia nem tírt meg szemmilyen fehér foltot a térképen. Számára Ana Emma csak akadályok voltak egi elsámolás végén, két százámjegi, amit ki kell húzni. Ebben a világban bukant fel ázet a bizonyos tárgy, ázet omladoso viszko kulcsa. Egi szúlios, rozdás vaskuls volt ameliet Ana egi kopott bersion hordott a niakában. A kuls nem csak egi ajtót nyitott, hanem jelképezte mindazt a kevéske melteóságot, ami megmaradt nekik. Amíg náluk volt a kuls, volt hová hazatérniük, volt egi heli, ahol a világ kegitlenzertégeje megállte a kíszezájében. De a kuls szúlia napról napra nehezebé lett, ahogy a tartozások halmozottak, a remény úgi foglyot, mint ázet olaj a lámpázban. Ana tuta, hogi a tél végezetes lehet. A list már ázet alján volt a hortónak, a szomsédok, akik egikor barátok voltak, most elfordították a fejüket, hektarú találkoztak veliká. A félelem regálios volt, Sterling gondoskodott róla, hogi senki nem merjen segíteni ázet, elvesett ígéknek. Mégis, Ana minden leterdelt ázet ágia melé, imádkozott. Nem csodáért, csak egyetlen napni kegélemért. Nem tudhata, hogi a szorsz már útnak indított valakit a hegiek felel, valakit, akinek a múltja ugyanolyan szétét volt, mint a jefejika. Emma pedig, bár a teste korlátok készé volt zorítva,
a lelke sabadabe volt barkienel a városban. Giakran rajzolt a poros ablaký vígr, madarakat es vágtato lovakat. Néha órákig figielte a port, a hogi táncol a bc fenisugárban. Sazeamára minden apró szezeepszek egégi gézelem volt a fájdalom felett. Amikor a kerek betert szorsa a szárba kenisérítette, nem a szárat látta, hanem a szilagok tíkresedészét a totszában. Ez a tisztaszák volt ázet, ami később megérintette azt a megkergesedett szezaivi férfit, aki a kétből érkezett. A környezetá is mintha érezte volna a kézlke drámát. A fák kopazzon meredeztek ázet egyfelé, mint megani vádlo új, ez a Sazael olyan hangon sírt a velgiben, mintha a múlte és az elfeledett ígérete kísérteneben. Ebben a fesilte, várakozásaltelit szentben telt el ázet utolsó nyugodt délutánjuk, mielőtt a világuk alapjaiban megrendilte volna. Azt mondják, ázet emberi szezaiv olyan, mint a vékoniek a tavaszi napszítésben, sokáig bírja a terhet, de egyetlen mozdulatra ezerni apró darabra tereik. Azon a végezetes reggelen a nap nem úgy kelt fel, mint máskor. A horizontot nem aranisíní fény, hanem egi balioes, olom sírke száv festette meg, ameli lasan, de kerlelhetetlenül kúzott fel ázet egboltra, elnielve a hajnalit szilagok utolsó piszlákolását. Ana már órák óta ébren volt, a 10 heli mellett gubasztott, ez ázet utolsó marek szezáras ágat tete a parászra. A melek azonban nem akart megmaradni a viszkóban, a falak részain át a fagios lehelet mindenit utat találte magának. Ekor haloták meg a lovasok kézelettét. Nem egi magánios vándor volt ázet, hanem tebe nehéz patadobanás, ameli ritmusosan verte fel a megfagiott felt szendéjáját. Ana keze megállte a levegében, a szezaive pedig akkorát dobbant, hogi szinte a torkában érezte a légtetést. Emma is felébredt a zajra, és riadtan nézett ázet Edesaniára. A lány semajben ott tíkresedett ázet a méli, és ténes félelem, amit csak azok ismernek, akik tudják, hogi nincs hová menekülniük. A kopogtatás nem keres volt, hanem paranc. Olian ereje felszújtottak le a korhat fajtaóra, hogi a zeszánérok felszírtak kínjukban. Amikor Ana kinyitotta a retit, a jeges Sazaellel egítette 3 alak todult bí a szobába. Ázet ellen Mr. Sterling egék embere, egi durva képai, borostász férfi állte, akit a környéken csak verelegéninek hívtak. A kezében egi darab papírt zorongatott, a kilakoltatási végzést. Ez a papír nem csupán egi hivatalos okirat volt, ez volt a halálos ítéletik. A betűk rajta hidegek és élesek voltak, mint a borotva, és nem ismertek irgalmat. Ana próbálta beszélni, próbálta elmondani, hogi Emma beteg, hogi a kinti viharban nem elnék túl ázet éjszakát, de a szavait elnélte a férfiak gúnios kacaja. Sazeamukra és ázet asoni és a lánia nem létezősorszok voltak, csak elintézente feladatok a bankár listáján. Van egi órájuk, hogi esesediek a rongiaikat és eltűnjenek innen, morogta a férfi, miközben a bakancával belerúgtunk Emma kerekisékének egéig kerekébe. Sterling nem vár továbbe. Ez a felt mostantól a banké. Ana terdre rogiot eléttík, a bízkesége utolsó morszájt is feláldozva. Kenierkét a lániáért, a gírmekéért, aki szosem ártott senkinek, de a válasz csak egi durva lékész volt. A férfiak elkezdtek kihordani a kevéske bútort a házból, kidobálva a fagios szárba a feltve érszét emlékeket, ázet edeszaparégi kabátját, a repett tálakat és a vékony takarokat. Amikor Emma kerekisékét is kajtolták a kisazeepen túlra, a világ hirtelen nagyon tágasznak és nagyon ellenzértégesnek tűnt. A lány arcán végig szordultak a kéniek, de nem zokogott, ázet osedvěma čárkami fájdalma túlmeli volt a hangokhoz. Csak nézte, ahogy ázet odhonuk ajtaja végleg bezárul, és a rozdász vaskulsz, amit Ana a nejakában hordott, hirtelen egi értelmetlen koloncicea válte. Már nem nyitott semmit, ami ázet éfék lett volna. A vihar kézben megérkezett. Ázet LCH elihek megjátszva táncoltak a levegében, de hamarosan szíri, fehér figénie álltak ese, ameli eltakarta a tájat. Ana minden erejét esesedve próbálta tolni a kerekiséket a város felé vezető úton, de a kerek hamarosan megakadt a mellé szárban és a hókászában. A szétécek is korán érkezett, mintha ázet egbolt is el akarná rejteni ezt a szezaegénletes jelenetet a világ elől. Odáltak ázet út a szezaelen, két elhagyatott lélek a végtelen fehérségben. Ana a saját kabátját is Emmára terítette, osedvěma čárkami maga pedig reszketett a hidegtől, de a tekintete a lániát fírkezte.
Astán jet ázet a pilanat, amikor a kerekisek tengelie egi retscenesel felatta a harkot. Afa megatta magát a sulinak es a faginak. Ema felsikantot, a hogi a sazaek oldalra delte, sek keten od marattak a felten, a keniertelen hao esesben, várva a mekválteást vagi a véget. Eben a reménitelen pilanatban halacsot fel a távolból egi magánio slovaské zelette. A hao már nem csak hulott, hanem vágtatott a sazael hátán, vakito feherszeggyel terelve az es a felt készétti határvonalat. Ana a szárban terdelt, ujjai elkemberedtek a hidegtől, ahogy kétségbeszetten próbálta megemelni az oldalára delte kerekiséket. Ema sezeotlanul tírte a megpróbáltatást, arcát elfette a jégespermet, csak a semait szilogtak a szététben, mindkét riadt, szabdába esett kismadáre. Eben a kegitlen pillanatban, amikor a fagi már elindult a szazai végfelé, a vihar morajlása felett egi új heng ítette fel a fejét, egi méli, items dobogász. A kétbel először csak egi hatalmas, szétét árnyék bontakozott ki. Egilo volt ázet, akkora ez olyan fekete, mint ahely magából ázet éjszakából gyúrták volna. Hátán egi alak ilt, aki mozdulatlanul dakolt ázet elemekl. A lovas nem szített, mégis minden mozdulatából eráje áradt. Amikor a férfi megállt meletík, alo melek lehelete fehér felhékeend gomoligot a levegében, révit idejére eloslatva a mecse hideget ana arka elét. A cowboy, akit douszorcnak hívtak, nem szezaolte egi szazaot szem. Nem kérdezett, nem ítélkezett, csak figyelt a kalapja karimája alól, amelirel vastagon perget le a hao. Lasan, megfontoltan szezdalte le a nyerekbel. Szizmája nehez pufanásal ért fejeldet a meli hoban. Ana először megretent a hatalmas termettel, de aztán meglátta a férfi semét, nem volt ben ázet a vs-jo eseloféni, amit Mr. Sterling embereinél látott. Dubszorc odalépett hozzájuk, levete magáról ást a szúlios, medvepremmel bélelt képenit, ameli láthatóan már szoktelet kisolgálte. A képenitebe volt egisrí ruhadarabnál. Ahogy dubszorc ráterítette a reszkete anára a diderke emmára, ázet aniaktól árado maradék testahé a dohány ilata a biztonság ígéretét hordozta. A prém érintése durva volt, de aban a pillanatban szelimesebbnek tűnt minden úri kelménél. Volt ázet embersek kézzelfogható bástiája, amit a néka hosszú évek óta tapasztaltak. A férfi karjai készé vette a maga tehetetlen lánit, mintaha emanem is niomna tébet egi pihené szóljomnál, ovatosan a nierk eléhelieste, alo szezajeles hátára. Ana csak nézte, ahogy ázet ismeretlen óriás megmenti ázet eletíket. Dubszorc aztán lehajolt a terét kerekisekert is. Megvizsgálta a szilánkosra tért tengelit, bár látta, hogy javíthatatlan, nem hagita ott a szárban. Egíg erájes kezével felkepte a serkezetet, a nierk hátuljához régítette. Kapaskodéjaon a kengielbe, asoniom, mondta végül méli, rekettez hangon, ameli úgi szezaolté, mint a távoli menitergész. Messze van még a menedék, a vihar nem fog várni ránk. Ana engedelmeskedett. Bár a lábai olomneheznek tűntek, a férfi jelenléte olyan eráját adott neki, amire nem is tudta, hogy megrendelkezik vele. Elindultak a vakszététben, a szazael ellenében. Dubszorc gyalog vezetve a lovat tért utat a hóban, teste pajszként vette a net a gírmeket. Minden lépésig kízdelem volt ázet elemekl, de a cowboy mozgása rendíthetetlen maradt, mintaha osedvěma čárkami maga is a hegie kréselen. Ahogy haladtak a Millerranc felé, Ana figyelte a férfi hátát. Dubszorc belszét szendeje besede sebe volt minden szazaonál. A férfi magában hordozta a saját viharait, egi olyan múltat, amelirel ázet arcán léváje barázdák meséltek. Nem tudták meg, hová tartanak, de aban a pillanatban, ott a hovihar kézepén, a prémes képeni melek alat Ana először érezte azt, hogy talán mégis van holnap. A remény, ameli korábban csak egi halványuló parász volt, most újra lángra kapott a cowboy néma oltalma alatt. A hovihar úgi íveltejet kérillették, mint egisebzett vadálat, de ahogy a távolban felderengett a Millerranc masszív renkáházának sziluetje, a szazael minteha a vesíteni kezdett volna ázet erejéből. Ázet épület ablakaiból szárgász, barátságos fény szizaíredett ki a fehér szegbe, jelezve, hogy létezik meg egi világ, ahol a melek nem csak egi távoli emlék. Dubszorc megállte a veranda elét, ovatosan lémelte emmát alóról, majada intett Anának, hogy kevese éta bí a házba. Amint beléptek,
anehes tlgifa aito tompa pufanásal zárodot meget tík, kirekitve a fagios pustulást. Anapaliban hatalmas kandalo tronolt, ameliben vasta krén ropogtak, vereses feniel árastva el a sobát. Alevegeben feniegianta silté hús ilata sezálté. Dubsorts egisezaeles, puha karošek biltt alánit, majada egital gclge, síri húslevestet eleik az astalra. S atal foro leves volt a beke lc valodi hírnéke. Ahogi ana a kezébe vete a kanalat, ereste, ahogi a melek átjárja elkemberedet ujjait. Az etel ilata íze vishahosta beleik az eletet, minden egies kanálni síri le egiegikis gézelem volt a halálos kimerilcek felet. Ema arka, ameli edik falfeher volt a hidegtel, lasan rosasazainivae válte a tís a táplálek hatására. Ana kézben lopva figielte házigazdájukat. Dousorcnem beselte feleslegesen, mozdulatai lasuak celtudatosak voltak. Levetete vizes kabátiát, egisezeáras kendéfel tere elgetni keste a kerekisek maradvánit a sarokban. Ana bizalmatlansága, ameli ázet évek során páncéla keméniedet a lelke kéril, eben a sendes zobában kezdett trepedezni. Nem értete, miért segít nekik a magánios férfi, de a leves meleg a kandalo ropogása ást szúgta neki, hogi it végre nem kell felniik. George egi vékony takarót hozott, ema lábára terítette, majade anel káil, hogi rájuk nézett volna, megsezaolalt, egienek csak nyugodtan. Eben a házban senki nem fogja bántani énéket, amíg itt vagyok. A vihar holnapig nem szendesedik, addig pedig van idejéká pihenni. Ana csak bólintott, a torkában lévá gombóc mát nem jött ki hen a torkán. Ema pedig először nézett fel a leveséből, egi félénk, fáradt moszolial készezajente meg a gondoskodást. A kinti világban talán meg mindig a kapszisák uralkodott, de eben a renkaházban, a forró leves géze meget, egi új fejezet kezadédet ázet eletikben. Dubsorc pedig, mikézben a tízet piskálta, érezte, hogi a háza, ameli eddig csak egi íres épilet volt, hirtelen megtelt valami olyasmivel, amit már nagyon régen elfelejtett. A kinti világot teljesen elnélte a fehérszék, a szazájel pedig úgy rázta a renkáház vastak falait, mintahábí akarná bizonítani, hogi ázet emberi hajlék csak ginge játékusemr a terméset kezében. Odabent azonban, a kandalo megnyugtató durusolása mellett, ázet ideje mintehá leleszult volna. Dubsorc egisétét sarkon ilt, ázet árnyékok a fény határán, egi kopott, szététkek vázonba kétét fízetet tartott a kezében. A naplo volt ázet osedvěma čárkami legfeltettebe kintse, egi néma tanú, ameli megeriste a multe es fajdalmát el nem mondott szavát. Ahogi ana ema a tíz mellett pihentek, a cowboy ujjai ovatosan sziklotak végig a megszárgult lapokon. A bégizések nagirése a polgárháború szétét evajrel szazaolté, azokról a napokról, amikor ázet emberi élet értéke kevesebé volt, mint egi marek puskaporé. Dubsorc ritkán beselte, de most, a vihar fogságában, valami megníelte a lelkében. Talán a lány térékeny jeleneléte, vagi ázet ani a semében vibrálo a godalom tete, de elkezdett mesélni. A hangjaméli volt érzelementes, mégis minden mondata meget felszélet egiegi elszíliet világ képe. Mesélte a catamezékrél, ahol a fízt eltakarta a napot, a bajtársakról, akikl egíteta osztozott a szárban a félelemben. Ana fesilten figyelt, mert a férfi szavaiban valami ismrést szengett. Dubsorc azonban vigyázott, hogi ne áruljon el túl sokat. Nem említette nevesítve ást ázet embert, aki mellett 3 évig harkolt, aki megmentette ázet életét a Gatisbergi mészárlás idején. A napló lapjai készét odlapult egi néva, ameli megegézett azal, amit Ana sutogot el minden este ázet imájban, de a cowboy még nem állte készen a valomásra. Ema, bár fáradt volt, tágra níelte semel hallgata a történeteket. Szazeámára dousorc alakja egire inkábe egi mesebeli óriásá válté, aki nem csak a hovihartól, hanem a világ gonoszságától is megvédheti éket. A lány zetrevete, hogi a férfi kezenéha megremek, amikor egiegi konkrét dátumhoz a naplóban. A gingeségtete éta igazán emberivé a semében. A napló nem csak a halálról szezaolté, hanem ázet elnai akarásról is, azokról a pillanatokról, amikor a katonák a családjukról elmondtak a tábortíz mellett, arról a titkos eskírel, amit két ember tehet egimásnak a halál árnyékában. Ana megereste, hogi a magánios farkas valójában egi súlios terhet hordos a vállán, egi ígéretet,
Amelitalan epen hozájuk vezete éta. Anépen felébret a gianú, de elniomta magában. Felve atol, hogi hektarú túl sokat kérdez, a varás megtereik, ez újra kikel mennyik a fagiba. Így hát csak ilts figyelt, miközben a cowboy hangja betelteette a szobát, ez a multe szétét árni lasan esisimultak a jelen reménykelte melegével. A naplo végül bekszukodott, de a benrejle titkok már elindultak a felsín felé, elkerülhetetlené téve ázet igazság pillanatát. A reggel se zaírke fénél érkezett, de a szazájel már nem rázta ázet ablakokat olian dýchétten, mint ázet éjsaka kézepén. Dubszort skorán kelt, meg mielőtt a nap elsősugaraját tertek volna a felhéken. A konihában maradt parázból 10 élesztett, majadu magára elteette nehéz berkétenéta, ez kiment a ház meleki tágas mihelibe. A miheliben a fené ez a lenolaj ilata uralkodott, a falakon pedig katonás rendben sorakoztak ázet a stalos sersámok. Voltak ott szezájeles pengei gialuk, finom fogazású fírések ez kilenbeszé meretí VSK, amelyek mind arra vártak, hogi a cowboy keze alatt életre keltszék a fát. Douszorc nem beselte a tervajrel, de a mozdulatai elárulták a szezvándékát. Elefett egi témerte elgifadarabot, amely már évek óta szezárat a polkon, várva a megfelelő pillanatra. Ez a nem volt akármilyen, szíri erezete ez szétét szezaina eráját ez tartóságot ígért. A férfi nekilátott a munkának. A WC élesen hasított bele a fába, a forgác pedig halkszutogászal hullott a feldre. Nem csupán egi kerekiséket épített, egi olian eskáest akart alkotni, amely emmának szabadságot ad, oliat, ami nem tereik elázet LCGRNGN, ez ami dakol a száral ez a hoval. Ana a tornácról figyelte a férfit. A sersámok szatogása ez a fa megmunkálásának ritmusa kilenes nyugalommal telteette el a szazaívet. Látta, ahogi douszorc minden egész ilitést háromsor is ellenéreis, ahogi ázet ujjaival végigsimítja a felületet, keresve a legkisebé szazálkát vagi egyenetlen zertéget. Ez a fajta odadás, ez adszendes, alkotó munkatébet mondott minden szezább szazaonál. A cowboy a két kezével építette ujjá ást a jéfét, amelyet Sterling emberei egyetlen rúgásszal próbáltak ténkreteni. Ázet asztalos sersámok a teremtés eskáezaivé váltak a kezei készét, ez minden egész mozdulattal egi kiksit tébe reméni kelte eszét a millerranc falai késze. Ema is kiét a mihelibe, amikor a nap már magasabban járt. Douszorc egi faragot szezáeket készezajített neki, hogi addig is kénelmesen ilheszen, amíg a nagimi el nem készezájl. Aláni lenígezve nézte, ahogi a nérzfadaraból ketszes évek ez eráez kíléká szezájletnek. A cowboy néha megállte, ez megmutata neki, hogian kell bánni a finomabét szisolópapírral. Ema keze, bár ginge volt, lelkesen kevette ázet utasításokat. Ott, a forgácok készét, a két magánios lélek készét egi láthatatlan hit épülte. Ana nézte éket a távolból, ez érezte, hogi a multe sebei, ameliket eddig csak eltakart, most végre elkezdenek valóban georgiulni a munka ez a készes cél georgító ereje által. A nap végére a kerekiség váza már készen állte. Eráez volt, mégis kéni, ez George olian kílénleges tengerit tervezett hozzá, amely bírta a hegi utakat is. A férfi letette a vészét, ez megtérelte homlokát. A sersámok visakerültek a helíkre, de a miheliben maradt valami, ami korábban nem volt ott, a bizonyosság, hogi a pusztítás után mindig jött ázet újjáépítés ideje. Ana ez George tekintete találkozott ázet alkoniatban, ez bár egyiikig sem szezaolté, mindketten tudták, hogi ez a nap megváltoztatott valamit, ami mélyen a lelkikben gyökerezett. A tavasz még messze volt, de a renkaházban már megkezdődött ázet újjászazajletés. Ázet estet szendője rátelepedett a millerranchra, csak a paráz halk ropogása festett vérese stáncot a falakra. Ema a kandalo meleti pamlagon pihent, elalvás elét meg egisr megigazítota a nejakában loko, kopott esízt medálté. Ahogi álomba sendrilté, a láence véletlenül beleakadt a takarosi zélébe, ez amikor a láni megfordult, ázet ékusemr halk kocanászal a padlóra hullott. Dubszort szépen arra járt, hogi meg egi utolsó renkét tegien a 10-re. Lehajolt ázet apro tárgért, ez ahogi a tenierébe vete, a világ hirtelen megálté kérilette. A medál fedele a kocanásztól kipatant. Odabent egi apro, megszárgult féniképe lapult egi fiatal katonáról, aki bízkén fesített ázet uniós egien ruhában, melete pedig egi gravírozott felirat álté, híszek a végeszáekig. Douszorc keze remegni kezdett.
Lasů, neheskes mozdulatal asaját inge alány ult, es elechúzot egi pontosan ugianolian lánkot, amelinek végen egi arany pexed gieri figget. A gieri belse felen ugianas a jelmondat alte, es a millert salat esai cimere ragiogot raita. Es aket targi, azet arany pexed gieri es azet ikermedal, most, evtizedek után, egi fagios montana jeisakán végre találkozott, es asetet multe minden elreitet titka a felsi enrebukot. Ana a koniha felel erkezet, es látta a ferfi arcán azet elfeheredet debenetet. Dousorts nem bírtatová tartani a falat, amit maga kére emelt. Es a medál, sutokta a cowboy, es a hangia mostnem derket, hanem esdekle volt. Thomas átta neki? Thomas, aki a tizenkettedig ezredben szolgálte? Ana semaj elkerekedtek, es a torkához kapott. Honan tudja a férjem nevet? Kérdezte elcsuklo hangon. Dousorts kinítota a tenieret, megmutatva a gírit es a medálte egimás melet. Thomas nem ček a bajtár sam volt. O se dvěma čárkami mentetky a lána golo rtpl, amikor a lábam mexerilte. Est a gírit akkor a tam neki, hogi hektarunem elnem túl, jutasa el at saládomnak. De o se dvěma čárkami ást monta, tart zadu mek, Dousorts. Majadelte magat adot át alániomnak, hektaru elien azet ideje. Evekik kerestem magukat, de a nevek elvestek a hatigi iratokban. Sohanem gondoltam volna, hogi a vihar hoza el magukat hozám. A valomás súlia alat as zoba levegeje megfagiot. A nazokogva rogiot asa zejekbe, a megkénébiles es a fajdalom egisíre tert fel belele. George, akit eddikček egi mogorva idegenek hitek, valojában a ferje lekézeleby barátja volt, azet ember, akirel Thomas anít meselte a levelejben. A cowboy terdre ereskedet azet asoni elét, es most eléser nézet melien a semébe, mint egi régi rokon. A megehit pilanatot azonban durva zaj terte meg. A kinti CTCkbe lovak vágtatása es kiabálás halacsot. Mr. Sterling embereinem atták fel. A bankár nem tírte, hogi valaki elencsegiljen azet akaratának, es a vihar elvonultával elkilte a verelegénit, hogi visahozzák, szazaekevéniekt, es moresre tanítsák a magánios farmert. A fegiverek katanása balio eslatuan hasított bele azet eisakába. Dousorts arka pilanatok alat megkeméniedet, a régi katona tert visa bele. Felálte, visákasztota a gírit a niakába, es ema medáliát ovatosan a láni melétete. A fordulat nem csak a múltat tetetistába, hanem egi új, veres konfliktus ele is állítota éket. A kinti világban a hideg meg mindig marta a húst, de a Millerrands udvarán a fesilcek forobé volt bármillion niári délnél. Dousorts nem kapkodott. A régi katona precizitásával mozdult, minden lépe se méget evtizedek harci tapasztalata alte. Odalépett a falon figge fegivertartohos, es lémelte a nehes, féniesre olajozot Winchester puskát. A fegiver hideg acélia ismrésaine simult a tenierebe, súlia pedik megniuktatoválas volt a kintrel besírete feniegetesre. Ana, vigie emmát a háco szobába, a gerendás falméke, mondta Dousorts, mikésben rutinos mozdulatal elenereiste a teltejenitárat. Bármit halanak, ne jöjjenek elé, amíg nem szezjólok. Es a ház RAS, SEN sem hagiom, hogi bárki a kisazajepen beriel tegie a lábát. Ana látta a cowboy semében ást améli, a celos elsántságot, amicsek azokban lakik, akik már látták a poklot, es visatertek onan. Nem kérdezett, nem vitatkozott. Átkarolta a riadt emmát, es behaúszódott a ház legbiztonságosabbé sarkába. Dousorts kézben mocseresen készezeilte fel ázet ostromra. Eloltota a lámpák nagirészét, hogi csek a kandalo halvániulo parasa adion némi fénit, éte magát pedig elrejtse ázet árniek. A kinti fegiveresek, akiket Mr. Sterling kiltett, nem szétették, kivel állnak semben. Százjámukra Dousorts csek egi makac eregember volt, aki túl nagi feltén íelte. Nem tudták, hogi a férfi 30 évvel ezelőtt a legnehezebbé kieldetészeket vezette, ez hogi a beceneve nem véletlenül volt a szutogászokban, fantom. Dousorts nem csak a puskáját készezejtette ki, hanem a fejében már felvázolta a birtok védelmi tervét is. Tuta, honnan érkezhetnek, ismerte a terep minden hajlatát, ez pontosan tuta, melíg deskarekszek a verandán. A Winchester megtelteje se kézben Dousortsban régi emlékek tértek fel. Nem akart tbe elnai, de a hízek, amit Thomasnak es at saládjának fogadott, minden más elvet felilírt. A puskat széfének hideg tapintása emlékeztette éta a felelősségre,
se 2 čárkami AZ utolso védvonal AZ ártatlancák S a gátlástalan kapsisák kését. Minden egies golio, amit a tarbat sustatot, egifajta i geret volt. Kint a hovihar utánit sendet megtérte egi durva kiálteás. Sterling emberei kerbevetek a házat, a lovaik horkantása S a sersámokt szergése elárulta a helizetíket. Důsorc AZ ablak melet térdelt, a puskát AZ elében tartva. A sazaíve lasú, egienletes rytmusban vert. Nem volt ben félelem, ček egifajta tista, jeges espontosítás. Tuta, hogi a stratégia S AZ envizsgálat ideje lejárt, most a tetek kevetkeznek. Utoljára mondom, erek, kia eltotabí a verelegéni a szététbel. Ádada ki AZ asonit S a niomorékot, talán megtarthatot AZ irhádat. Sterling úrnak nincs stírelme. Důsorc nem válasz zolt szavakal. Ček a puska závárjának éles, fémes katanása halačot a néma sobában. Es volt AZ se 2 čárkami végesae ízenete. Felkése zajilté a konfrontáciora, tudva, hogi AZ elšancák S a helis ígi meleti kiálás fontosa B a tulerenel. A CT trenkahás falajban most a multe hesiese GS a jelen elšancága fesilté egimásnak, várva a DNT pilanatot. A hovihar utáni ejsaka hidek pengekeent vágot a CT cégbe, de a millerrans udvarán a fesilcék sinte vibrálté. Verelegéni es három társa lasan aras zoltak a veranda felé, cismáik ala tropogot a fris fagiot hau. Ást hiték, a CTCK AZ se 2 čárkami saza FCgesík, denem tuták, hogi důsorc saza amára AZ árniek nem elenzerték, hanem odhonos kézek. A cowboy AZ ablakeret melet térdelt, a Winchester agias zorosan simult AZ arcáhos. A lelexete lasú volt es egienletes, minden erzéku semervével a kinti mozgásra espontosítot. A tetépont LC felvonása nem zajos lévelte szészel kezadédet, hanem egi lélektani szakjács smával. Amikor AZ LC fegiveres felépet a veranda falép cére, AZ erek elgifa megatta magát, es egi éles, sazeáras reccenészel elárulta a támadót. Eben a pillanatban důsorc nem a puskájához niuelte elészer. Egi határozott mozdulatal berúgta a nehézte elgifa ajtó belszéretozét, ami olian derede iléselt satant adszentben, mintehá egi ágiúta szítettek volna el. A kinti alakok megtorpantak. Sterling kiltét minket a pénzetért, erek. Kia eltot felverelegéni, es egi revolvert emelt a magazba. Nincs értelme ellenségilni. Ček AZ asonit akarjuk es a papírokat. Důsorc válaszanem szavakban érkezett. A Winchester széfe vilant egiet a holdféniben, es egi pontos lévés gelert kapott a veranda korlátján, alig híveliknére verelegéni lábától. A támadóká ijetten ugrotak hátra a hóba. Es nem gílkos lévés volt, hanem egi világos figyelmeztetés, a birtok határa átléphetetlen. Důsorc tuta, hogi hektarú most vert ont, azal érekre besenézi a menedéket, amit ana es ema seziámára épített, ezért a taktikája a megfelemítésre es a megingathatatlan eráje demonstrálására épílte. A szététből újabbé lévések derede iltek, de a támadóká vaktában tízeltek a renkahás vastak falajra. A golióká tompán puffantak a feniegerendákban, de eselík sem volt áthatolni azokon. Odabent, a hátsó szobában Anas zorosan magához élelte emmát. A lány nem szírt, a tekintete a súlioszté elgifa ajtora segezédet, ameli most AZ egitlen választovonalat jelentette a biztoncák es a kenértelen kilvilák készét. Důsorc kézben heliet változtatot, nestelenil osont át a másik ablakhoz, hogi elhitise a támadókal, tében is védik a házat. Minden mozdulata a régi, fantom, hírnevet idézte, aki képes volt bárhol felbukanni a semmiből. A fegiveresek zavara egirenét. Sterling emberei nem voltak hozzásolva ához, hogi valaki ilien niugot es precís ellenállást tanúsítson. A hoban térdelve, átfagiva es tanácstalanul néztek egimásra, mikézben a ház néma es szétét maradt, mint egi feniegeté monolit. Důsorc érezte, hogi a pillanat elérkezett a végisae sembeszítésre. Nem várhata meg, amíg a támadóká új eráére kapnak vagi tízet giújtanak. Felkése zajilté, hogi a kevetkese lépészel véglek lezárja est a méltatlan kízdelmet. A fesilcek elérte ást a pontot, amikor a cent már fajdalmasabé volt a derede iléseknél. Důsorc tuta, hogi a padhelizetet meg kell térnie, mielőtt Sterling emberei elšánák magukat valamilyen kétségbeszéd giújtogatásra. Kilépett AZ árniekból, es egi határozott mozdulatal feltépotáj a súlioszté elgifa ajtót. Nem bujkálté tébe. Od álté a kísa zájepén,
a kandalo halvány parasa a eltal mekviládítva, hatalmas alakjaseeteet siluetkeent magasodot a taamadokaa felee. A Winchester tlérestve, a bal kezében egi esí hajtot, pekseetes iratot tartot, a millerrans htulaidoni lapját. Elek legien. Derekte dousords, es a hangja olian elemi eraefel hatot, hogi mek a lovak is vishachekeltek. Sterling ázt hazutta maguknak, hogi ezek ázet asoniok ninstlenek. De nézenek rám. En vagiok dousords miller, es afelt ázet en tulaidonom, minden porsheme ázet en veremel es veritekemel let megfizetve. Verelegéni társai débenten merettek a ferfira. A városban mindenki halott a titokzatos millerbirtokról, de senki sem tuta pontosan, ki ázet ura, mert dousords tizedekig kerülte a feltínést. A cowboy most elérelépett a holdfénibe, felmutata a dokumentumot, amelien ázet állami pekseet ragiogot. Ma reggel, mielőtt a vihar elzárta ázet utakat, elkiltem egi lovast a megiesekahalire, hazutta dousords jegehidek niugalomal, de olian megiezaedésel, amit nem lehetett kétségbe vonni. Kifizetem ana minden tartozását, ázet utolsó centig. Itt van a bizonylat. Sterlingnek nincs tébe joga ezekhez ázet emberekhez, sem ehhez a házhoz. Ha meg egi lépéstesnek, ázet már nem behajtás les, hanem fegyveres rablász egi terfénitistle polgár ellen. Tudják jól, mi jár érte. A fegyveresek keze megremeget. Csak pénzért jöttek, nem azért, hogi egi háborús veteránál a terfénél gílien meg a bajuk. Verelegéni ránézett a társaira, majade visa dousordsra. Látta a cowboy semében ázt a halálos niugalmat, ameli megért odlapult a fantom minden tapasztalata. Megértették, hogi itt nem les kéni préda. Sterling nem fog érelni enek, képtáj a feldre verelegéni, de a revolveret már visatszúztata a tokjába. Sterling leen magam fogok elsámolni, válaszolt dousords. Most pedig tínjenek el a fejeldemrel, mielőtt megondolom magam a tírelmemet illetően. A támadóká nem vártak továbbé. Felpatantak a lovaikra, a szétécekbe vágtatak, elnélte éket a havas éjsaka. Dousords meg percekig állte a verandán, figyelte a távolodó patadobogást, amíg Adszent újra visa nem foglalta a VLG-t. A Winchester závárját végül lengette. A gonoszság elbukott, a korrupció falai leomlottak a tiszta igazság a megingathatatlan jelem elett. A szalát felsabadult a félelem alól, a renkáház újra a béke szigetelet. A tél utolsó lehelete is elilant a VLG-ből, a fagios pusztaságot lassan felváltotta ázet ébreté terméset ezerféle zéldje. A millerrans tornácán a leveké már nem harapott, hanem a nedvesfelt a feniegianta édeskés ilatát hordozta. Dousords od ILT a faragot padon, nézte, a hogi a nap utolsó sugaraj araniba vonják a hegit szúcsokat. A vihar, ameli egikor a végezetíket jelentette, mára csak egi távoli, elmosodott emlékésel ídilte a szazaívíkben. Ema odvolt melete ázet új, te elgifából készezailté kerekisekben. A serkezet simán gerede ilte a deskákon, a láni arka már nem a félelemtel, hanem ázet eleteremtel ragiogot. Dousords egi apró tárgiat nyújtott felé, egi gondosan megfaragott falovat. A kis figura nem csupán egi játéku szemr volt, ben rejlet ázet a tírelemes seretet, amivel a cowboy visszatta a láninak a hitét ázet emberekben. Ema átvete ázet ajándékot, ázet újjai végigszimították a fenészret szisolt felületet. Először mosoligott úgi, hogi a semében nem volt ott a múlté fajdalmas árnyéka. Ana a koniháblakból nézte éket, a lelkében végretszent volt. Mr. Sterling a kapszisága már a múltéje volt, a bankár ígéretei napvilágra kerültek, a városztében nem felte a nevét. De ennél sokkal fontosabbé volt ázet odhon, amit itt, a hegiek készét találtak. A rozdászkulsz, amit Ana egikor a niakában hordott, már nem egi omladosó viszkót jelképezett, hanem egi új életet, ahol a hísékes ázet adott ezzetotébet ért minden araninál. Dousords, aki 30 évig hordozta magában a háború szétét titkeit a magáni terhét, végre lerakhatta a fegyvert. Megtalálta Tomaszt szaládját, ezzel teljesítette ázet eszkijét, de kapott valami mást is, egi okot, hogi minden reggel hálával ébredjen. A hogi a nap lebukott a horizont alá, a három lélek odállte a tornákon, egiségben biztonságban. A történet nem csak a megmenekülésről szazaolté, hanem arról a láthatatlan erájáról, ami esekéti ázet embereket a legnehezebbé idejekben is. Ázet igazi bátorság nem a fegyverek ropogásában mutatkozik meg, hanem abban,
amikor egi idegen kezet niuit a sarban fekvének. Ahogi ázet erek mesemondóká tartiák, a legméli BTL kézepen is odlapul egi legiez hetetlen niár, ček mekkel vární ást a valakit, aki segít felší enre hozni. A Millerrands chvelet kigiuel tak ázet elset silagok, s a v elgiben végre béke honolt.